Vége az egyedi lázmérésnek, hőkamerával vizsgálják a betegek testhőmérsékletét, vagyis hogy lázasak-e a Szegedi úti szakrendelő bejáratánál. Így jelentősen gyorsabban juthatnak át az ellenőrzésen a páciensek. Ennek ellenére azt kérik, hogy akinek nincs sürgős panasza, először telefonon beszéljen az orvossal, akik ismét írhatnak fel recepteket azoknak, akik nem jelennek meg személyesen, vagyis újra működhet a telemedicina. Több lépcsős beléptetés egy előre kijelölt útvonalon. A kötelező maszk használat mellett így vehető igénybe a betegellátás a kerületben. A bejáratnál egy rövid kérdőívet kell kitölteni, majd kézfertőtlenítés és testhőmérsékletmérés után lehet a recepcióhoz menni, amit a Szegedi úti szakrendelőben már egy speciális, hőkamerás rendszer segítségével végeznek. A modern eszközt két 13. kerületben működő cég közös felajánlásaként kapta a szakrendelő. Ebben a nehéz helyzetben, amiben most ugye vagyunk, örömünkre szolgál, hogy tudunk segíteni a kerület lakosainak szakmai tudásunkkal is, támogatva a DAHUA testhőmérsékletmérő rendszerét itt a rendelőintézetben. Dolgoztunk ezen, hogy ez létrejöhessen. Nagyon jó érzéssel tölt el, hogy részt vehettem ebben az adományozásban. Ez a rendszer elősegíti, hogy a 13. kerületi rendelőintézetben folyamatos legyen a beléptetés, és ne kelljen sorba állni a rendelőintézetben. Azt kell tudni erről a rendszerről, hogy ez az egyik legmodernebb a világon, mesterséges intelligenciát alkalmaz. Tehát amikor a képbe belekerül egy ember, az embernek kijelöli magyarul egy személy, annak kijelöli a fejét, a fejen belül pedig megkeresi a szemgödröt, orvosi nyelven kantuszt, mert az összes orvosi protokoll a szemgödörben ajánlja a testfelületi hőmérsékletmérést. Így el tudjuk azt érni, hogy 15 másodperccel a belépés után már tudjunk nála valós hőmérsékletet mérni. Ugyanis a szemgödörnél található vékony bőrrétegnél akklimatizálódik az emberi arc a leggyorsabban, hiszen az utcáról belépve egy fűtött vagy hűtött helyiségbe az emberi test alacsonyabb vagy éppen magasabb hőmérsékletet mutathat a valós értékeknél. A most átadott testhőmérséklet mérő és ellenőrző rendszer azonban pontos hőmérsékletmérést tesz lehetővé, akár már 3 méteres távolságból is minden nemű emberi érintkezés nélkül. Másodpercenként 15 ember együttes mérésére képes, és a beépített mesterséges intelligencia vezérelt algoritmusának köszönhetően bármilyen meleg tárgyat hordozó személyek esetében is csak a személyekre fókuszál. Ez hallható magasabb testhőmérséklet esetén. Jelen esetben a fiatalember egészséges, a veszélyjelzést a mi kedvünkért idézte elő egy forró itallal, amivel a homlokát melegítette, mielőtt a kamerához ért. Viszont mindez jól mutatja, hogy a rendszer hatékony megoldás a gyors és megbízható, érintkezésmentes észlelés érdekében. Tudni kell azt, hogy a Covid-járvány ideje alatt annak rendkívül nagy jelentősége van, hogy olyan betegek jöjjenek be ide, akik biztonságosan gyógyíthatók, akinél esetleg kevésbé merül föl a fertőzöttség lehetősége, ezáltal védve az ide betérő más betegeket, illetőleg az itt dolgozó személyzet biztonságát is. Ez a rendszer a maga technológiájával nagy mértékben elősegíti a Szegedi úti rendelőben ennek a végrehajtását, és annak az elvnek is megfelel, amit az önkormányzat jelen pillanatban abszolút előtérbe hoz, ez a Smart City programban lévő műszaki fejlesztések, amelyek a magyar egészségügyben akár unikumként is megjelenő formában lehetnek jelen a kerület egészségügyi ellátásában. A Smart City program keretében ez az együttműködés, ami most elindult a cégeink között,
Ez lehetővé teheti a további fejlesztések bevonását a kerület lakóinak ellátásába, és távlatokat nyit egy olyan helyzet előtt, ami számunkra lehetővé teszi, hogy bizonyos modern technológiák felhasználásában elsők lehessünk, akár az egész ország területén. A tapasztalatok azt mutatják, hogy a jelenlegi fejlesztés növelte a rendelőbe érkező betegek biztonságérzetét, és nem utolsó sorban személyzet szabadult fel, akik így a gyógyítás területén tudják segíteni a szakorvosok munkáját, és ezzel gyorsítani a betegellátást, ami a jelenlegi helyzetben is minden higiéniás szabályt betartva biztosított. A betegektől a várakozás során elvárt 1,5 méteres távolságtartással, kézfertőtlenítéssel és kötelező maszk használattal.